A Right Profession, vagyis a megfelelő szakmát a fejlődésért című határon átnyúló projekt keretében a héten a Lendvai Színház és Hangversenyteremben a muravidéki kétnyelvű általános iskolák felső tagozatos tanulói színelőadást láthattak. A darabot a szombathelyi Veöres Sándor Színház művészei adták elő. Ennek az előadásnak van egy különleges technikája. Van egy videóvászon, amin történetek vannak, és erről a vászonról így hát nehéz elképzelni, kiben jönnek, szóval mászkálnak az emberek, kijönnek, bemennek tárgyak, tehát az összeköttetés létezik a színpadi tér és a vetített vászon között, a kettő együtt él. És ez permanens feszültséget és izgalmat jelent a gyerekeknek. Nagyon sok helyen voltunk már, tehát nyugodtan mondhatom, hogy általános tapasztalat, hogy ahogy ez elkezd működni, leesik az álluk, és nézik és élvezik. A határon átnyúló projekt célja az általános iskolás tanulók pályaválasztásának segítése. A közreműködő partnerek elvárása ugyanis, hogy a fiatalok olyan szakmát válasszanak, amely a jövőben számukra biztos megélhetést, illetve társadalmi, erkölcsi megbecsülést biztosít. A Vas megyei Kereskedelmi és Iparkamara, mint a gazdasági önkormányzat fontosnak tartja a gazdaság működését, a gazdaság fejlődését, és ennek egyik talán legfontosabb oldala az emberi munkaerő. A munkaerőnek viszont utánpótlásra is szüksége van, és ezt a szakképzéssel lehet, ha úgy tetszik, előállítani. És pontosan ezért, mivel az utóbbi időben a szakképzés területére nagyon kevesen jelentkeztek, próbáljuk minden formába és lehetőséget megragadva a szakképzés irányába motiválni a fiatalokat. Hogy tetszett neked ez a mai előadás? Nekem nagyon tetszett, és nagyon érdekes voltak azok, amelyek szerepeltek. Mi újat tudhattál meg saját magad szempontjából? Hogy mit lehet megcsinálni, hogy először nem akart semmi lenni, és azután akart egyszerűen minden lenni. És te már tudod, hogy te mi szeretnél lenni? Még nem. Nagyon érdekes volt, és sok mindent megtudtunk a különböző munkákról. Nagyon tetszett, sok minden újat megtudtunk. Te már tudod, hogy mi szeretnél lenni? Igen, fodrász szeretnék lenni. A színdarabot a gyerekek élvezték, hiszen egyszerű, ugyanakkor ötletes módon mutatta be a különféle szakmákat. Sziasztok!